Üdvözlök mindenkit! Magyar Balázs vagyok, az Eszterházy Károly Katolikus Egyetem munkatársa, és ebben az előadásban a digitális eszközökről, a digitális eszközök felhasználásáról lesz szó. Rögtön be is mutatnám a projektünket, melynek keretében olasz partnerekkel működünk együtt. Ezek a partnerek a Padovai Egyetem, illetve a CET Electronics nevű precíziós eszközöket gyártó cég, illetve magyar oldalról még az EGRI Borműhely Egyesület és az Eszterházy Károly Katolikus Egyetem alkotják a partnerséget. A projektünknek fő célja, ez egy 2 éves kisléptékű Erasmusos együttműködési projekt, melynek a fő célja egy olyan gyakorlati megközelítéssel rendelkező tananyagnak az összeállítása, amely bemutatja, hogy mire lehet használni ezeket a különböző digitális eszközöket, illetve milyen elérhető digitális eszközök vannak most. Rögtön kezdeném is az egyik oldallal, amelyről beszélni szeretnék, ez a drónos távérzékelés. Távérzékelésnek a lényege, hogy úgy vizsgálunk meg valamit, hogy fizikai kontaktust nem ejtünk vele. Tehát ennek az egyik legegyszerűbb módja ugye a képalkotás, képkészítés. Ennek több módja is van. Most az egyik a passzív, a másik az aktív. A passzív az, amikor kizárólag ugye a napból érkező fénynek a visszaverődését rögzítjük. Az aktív az, amikor egy lézerszkennerrel, lidaros felmérés, lézer bocsát ki, és annak a visszaverődését rögzíti. Itt most a passzív távérzékelésről szeretnék beszélni, ezen belül is vannak ugye az úgynevezett valós színes fotók, ortofotók, légifelvételek, amelyek segítségével egy friss légifelvétel készülhet az ültetvényről, ebből már tudunk domborzatelem modellt készíteni, az már nagy segítségünkre van, hogyha eróziót szeretnénk vizsgálni az adott területen, illetve ezen kívül vannak a multispektrális indextérképek. Itt a következő dián az látható, hogy a multispektrális indextérképek azok a látható, az ember által érzékelhető fénytartományon túl, tehát például a közeli infravörös tartományt is rögzítik, vizsgálják, és ez a növények élettani adatai szempontjából fontos számunkra. Hogy milyen indextérképek vannak, arra majd még később kitérek. Itt a következő képen a síkhegydűlő látható, amely a projektünk során felmértük, illetve nagyjából a északi részére ki is lett helyezve az olaszok által egy meteorológiai állomás, amit ők fejlesztettek, erről is beszélek még a későbbiekben. Ez nagyjából egy közel 100 hektáros terület, így amit most láthatunk a térképen. Ez is és az összes térkép, amelyet mutatok, majd megtalálható lesz a greatprodigy.eu honlapon a tananyaggal együtt. Ebből a térképből már készíthetünk egy úgynevezett DTM-et, domborzatelem modellet, amelyet itt a bal oldalon láthatunk, a magassági tengerszint feletti adatokból áll. És mint mondtam, hogy például egy erózió modellezéshez kiválóan alkalmas, jól látszódik itt a területnek az észak-nyugati részén a teraszos kialakítás. Nagyjából egy 100 méter szint különbség van az egész területen belül. A jobb oldalon pedig egy NDVI térképet láthatunk, amely már a multispektrális technológiával lett előállítva, multispektrális kamerával is történt a távérzékelés, hiszen egy ilyen drónra akár 2 kamera is rögzíthető, és akkor így egy berepülés alkalmával
rögzíthető a valós színes, illetve a multispektrális képek is. Ezeknek a térképeknek az összeállítását egyébként úgy kell elképzelni, hogy fix repülési sorokban repül a drón, és 3 másodpercenként vagy beállításnak megfelelően készít egy képet, és ezek a képek átfedésben vannak egymással, és végül össze lesznek mozaikolva. És így kapjuk meg a vizsgált területünkről a térképet. Ezt később még georeferáljuk is, de ezekbe a részletekbe most nem szeretnék nagyon belemenni. A lényeg, hogy vetületpontos legyen a térképünk, hogy tudjunk utána számításokat végezni vele. Tehát az NDVI térkép, ez talán az egyik legismertebb vegetációs index, az NDVI, amelyet széles körben alkalmaznak növényállapot felmérésére. A termés mennyiségének alakulását ugyanis nagy mértékben meghatározza a növényeknek a nitrogén ellátottsága, amely szoros összefüggést mutat a klorofil tartalommal, és így a fotoszintézis aktivitással is. És az NDVI index az tulajdonképpen azt a jelenséget használja ki, hogy az egészséges növények a látható fénytartományban, ugye a vörös színt, amit mutattam is egy korábbi dián, hogy a vöröset elnyelik. Viszont, hogyha bármilyen stressz éri a növényt, akkor az infravörös tartományban megnő a növénynek a reflektanciája, amit ugye szabad szemmel nem látunk. És így a stressz állapotot képesek vagyunk időben még esetleg a látható, szabad szemmel látható tünetek megjelenése előtt detektálni. Ezért fontos tehát az NDVI térkép, illetve számos különböző vegetációs index térkép létezik még, attól függően, hogy mondjuk milyen paraméter szerint szeretnénk megvizsgálni az adott vegetációt, illetve hogy pontosan milyen kultúra van az adott területen. És akkor rátérnék az olasz Chet Electronics partner által rendelkezésünkre bocsátott eszközre, amelyet itt a mintaterületünkön szintén kihelyeztünk. Az eszköz által mért adatok, azok szintén a tananyagban is szerepelnek és megtalálhatók lesznek a weboldalon. Ez egy meteorológiai mérőállomás, azt gondolom, hogyha valaki régebb óta foglalkozik esetleg szőlőtermelésre, akkor biztos, hogy találkozott már valahol ilyen mérőállomással. Ennek a fejlesztésnek viszont az a különlegessége, hogy nem csak a hagyományos adatokat, mint hőmérséklet adatok, csapadékadatok méri, hanem különböző szenzorokat, mérőeszközöket fejlesztettek még hozzá. Most melyik ezek a plusz mérőeszközök, és mire jók ezek? Például, mint itt a jobb oldali képen is látható, egy kamera, amely minden nap készít egy képet, és ezáltal a szőlőnek a növekményét, a lombozatának a növekményét tudja folyamatosan figyelni, folyamatosan monitoringozni. És ilyen képet is tud alkotni. Indult a videó. Tehát ezáltal a szembelévő sorra egy nagyjából ilyen 2-3 méteres sávot érzékel, és modellezni tudja a szőlőt. Itt a következő dián és láthatjuk a szőlőnek a folyamatos növekedését, illetve még a zöld munka is látszódni fog egy bizonyos ponton, ahol visszavágták. És számításokat lehet végezni ezáltal arra, hogy mondjuk egy adott
időpontban megtörténik a permetezés, és néhány hét elteltével mennyi az új növekmény, ami még nem volt kezelve. A kamerán kívül ezen a dián látható, hogy a kamera, amely megfigyeli a szőlő növekményét, azon kívül még a fontos újdonság, amelyet fejlesztettek a Chet Electronics cégnél, hogy a talaj felszínén is méri a hőmérsékletet, illetve a nedvességet. És még egy dolog, ami a megbetegedések, különböző kórokozók terjedésével kapcsolatos, az a szőlő levelének vizsgálata egy ilyen kis eszközzel, itt a középső képen látható, ez ilyen a csepegést, a cseppeket méri, ugyanis ugye a spórák terjedésével van ez összefüggésben, és az a fontos, hogy nem csak eső esetén következhet be azon a spóráknak a terjedése, hanem akár harmattal, és így ezekkel a plusz adatokkal, amelyek a rendelkezésünkre állnak, ezáltal könnyebben megjósolható egy betegség bekövetkezésének a valószínűsége. Ezen a képen láthatjuk még, hogy ez a kiértékelő rendszer, amely az olasz cég által fejlesztett mérőállomás adatait mind megkapja, és még bele lehet vinni, fel lehet tüntetni azt is, hogy esetleg mikor kezeltük a növényzetet. Itt alul ezekkel a kis, nem tudom mennyire látszódik majd a kivetítőn, de a zöld kis spray megjelöléssel van jelölve, hogy mikor lett permetezve, és akkor ez a szoftver a bemenő adatokkal tud számolni, hogy mikor, mekkora az esélye a növényzetnek a megbetegedésére. Tehát ez egy ilyen egy új fejlesztés arra vonatkozóan, hogy így predikciókat lehessen készíteni, és minél hamarabb lehessen kezelni ezáltal a növényzetet. Köszönöm szépen a figyelmet!